A közösségről most igazából nagyon sok minden nem merek mondani, azért sem, mert ez egy nagyon hosszú téma. Internetes közösségek külön életet élnek, és ennek a működése nagyon-nagyon fontos a Wikipédiához, hogy ez a közösség próbáljon egy civilizált magatartást követni. Másrészt nagyon különleges az internetes közösségekben az, hogy itt egy célhoz kötött közönség van, egy célhoz kötött közösség van, és nem szándék az, hogy mindenről mindenki beszélgessen, és jól érezzen magát, és barátkozzon. Ez nem egy barátkozási közösség. A fő cél az a szócikkeknek az elkészítése, és ehhez kapcsolódnak természetesen az emberi vonatkozások a wikitúráktól kezdve a mindenféle találkozókig. És az a nincs állandó szabályok, ezt általában nagyon szeretik idézni azok, akik a Wikipédiát támadni akarják, és azt mondják, hogy ők nem óhajtják a szabályokat követni. Ez igazából csak annyit jelent, hogy a Wikipédiának folyamatosan változnak a szabályai, hogy nő a közösség, változik a világ is velünk együtt, úgy a Wikipédia szabályokat is a közösség tudja módosítani, változtatni, hozzáalakítani ahhoz, ami történik. Melyik az ötödik? Bocsánat, oké. Semleges nézőpont. Teljesen jogos. Így jár az ember, amikor 63-szor átírja a szlájdot. A szlájdokat nem szeretem egyébként, én nagyon sokat beszélek és keveset nyomkodok, ilyenkor legalábbis. Semleges nézőpont. A lexikon szerkesztésnek nagyon fontos alapja, hogy valahogy próbáljuk eldönteni azt, hogy mi az, ami megfelel, és mi az, ami nem felel meg. Elhangzott itt ugye, hogy az érzelmek mellőzése nagyon fontos aspektusa itt a Wikipédiának, és valóban a Wikipédia megpróbálja a tényeket bemutatni, az olvasóra próbálja bízni ezeknek az értelmezését, és amennyiben ellentmondó tények vannak, vagy hogy mondjam, ellentmondó álláspontok vannak, megpróbáljuk ezeket a megfelelő mélységben, mondjuk úgy az elfogadottságuk mélységében ismertetni, és az olvasóra bízni azt, hogy ezeket hogy értelmezi, vagy nem. Igen, közben itt mutogatnak a kollégák, hogy túl sokat beszélek, és nagyon szalad az idő. De én nagyon szívesen elmondom. Egyébként mindenképpen azt elmondanám, hogy vannak itt ilyen szüneteink. Nagyon-nagyon szívesen bárkinek kifejtem itt 4-5 órában, amit itt próbálok összezsúfolni. Többen merényletet akartak már követni, ellenem, hogy túl sokat beszélek. A nevezetesség, ezek igazából a problémák az, hogy a Wikipédia hogyan próbálja megoldani azt, hogy mi kerüljön bele a szócikkekbe, vagy mi nem. A nevezetesség egy kritérium, ahol megpróbáljuk eldönteni azt, hogy mi elég fontos ahhoz, hogy szerepeljen, vagy mi elég nem fontos. Nagyon nehéz és folyamatosan alakuló kritériumrendszer. Mindig a legnagyobb hiba, amikor megpróbáljuk leírni, mert ahogy leírjuk, rögtön elavult és rögtön rossz. Valahol meg kell húzni azt a határt, hogy mi felel meg. Általában a Wikipédiának az a hozzáállása, hogy az, ami egy olyan közös tudásnak a részét képezi, ami mások számára is fontos és információt nyújt, lényeges, azt megpróbáljuk szerepeltetni, ami igazából nagyon kis kör számára fontos, esetleg nem ismert, vagy nem ellenőrizhető ennek a forrása, azokat próbáljuk inkább elkerülni. Amit következőnek írtam, azt már elmondtam, hogy gyakorlatilag az ellenőrizhetőség a fontos kritériumunk, nem az, hogy igazságot mondjunk, nem a Wikipédia akarja eldönteni, hogy mi az igaz. Ha szakértők azt mondják, hogy A igaz, egy másik szakértő ugyanarra azt mondja, hogy B igaz, mi nem óhajtjuk eldönteni, és nem is tudjuk eldönteni, hogy kinek van igaza. Megpróbáljuk ezeket a megfelelő mélységében ismertetni, és az olvasóra bízni azt, hogy olvasson utána a forrásokban, járjon utána, és próbálja eldönteni ő, hogy kinek van igaza, vagy ereszte össze a szakembereket. És a Wikipédiában nagyon-nagyon fontos a szerzői jog tiszteletben tartása, még akkor is, ha nem szeretjük a szerzőjogi rendszert. A Wikipédia Magyarországon, sőt azt hiszem az egész világon az egyik legtisztább, jogilag legtisztább weblap. Nagyon-nagyon komoly energiákat elvesz az, hogy megpróbáljunk megfelelni annak, hogy minden anyagunk valóban terjeszthető legyen, és ami meg nem, azt meg eltávolítsuk.
akkor. Ezek csak számok, amiket feldobáltam, igazából azt lehet csak látni, hogy ahogy növekszik a Wikipédia, valóban egyre több és több pénz szükséges ahhoz, hogy ezt üzemeltessük. Internetkapcsolat, szerverek, emberek, támogatás, egy csomó minden van. Erre alapult a Wikimedia Alapítvány Amerikában. Előtte ezt a Jimmy Wales-nek a cége finanszírozta 2002-2003-ig. Az alapítványnak a fő célja az, hogy megteremtse ennek az üzemeltetési feltételeit, valamint az alapítvány magának, az egész rendszernek a jogi tulajdonosa. Magyarországon, ugye a Wikimedia Magyarország Egyesület az, aki részben sőt, igazából mi szerveztük ezt a konferenciát. Pont ez a lényeg, amire megalakultak ezek a nemzeti társszervezetek, hogy a helyi Wikipédia támogatást, oktatást, ismertetést biztosítsák, hiszen Amerikából nagyon nehéz ezt lezongorázni a Föld összes országában. És gyakorlatilag most én az Egyesület egy nagy sikerének tartom azt, hogy egy ilyen, hogy mondjam, örülök annak, hogy ennyien eljöttek. Nagyon nehéz szervezés állt mögötte. Szintén csak számokat lehet itt mögöttem látni, ami vagy elmond valamit a Wikipédiáról, vagy nem. Nagyon sokat, úgyse fog beleférni. Nagyon sokat fejlődött a Wikipédia. Az egyik legtöbb nyelven, sőt azt hiszem a legtöbb nyelven elérhető weblap a világon. Rengeteg projektjük van, mármint rengeteg külön olyan projekt van, ami a Wikipédián túlmutat, hiszen nem csak a Wikipédia az, ami létezik egyáltalán. 7,5 millió médiafájl található a Wikimedia Commons gyűjteményben, amelyek szintén szabadon elérhetőek, és aki nem érti, például itt lehet érzékeltetni, újságírók keresnek meg időnként, hogy hogyan használhatják ezeket a képeket. Úgy használhatja, hogy használja sok szeretettel, megjelöli a szerzőt és a forrást, és szabadon, jogszerűen, valóban tisztán lehet használni. Nagyon sokan meglepődnek, amikor ezt hallják. És persze természetesen vannak mindenféle műszaki jellegű eredményeink, aminek egy része a kereshetőséget segíti, mint például a kategorizálás. Egy része, amiről most nem beszélnék, mert egy külön téma, ezek a jelölt lapváltozatok, ami a káros szerkesztéseknek a kiszűrését könnyíti meg a wikipédista, az ellenőrzést végzőknek. Valamint például ezek az infoboxok, amik ott a Frank által mutatott előadásnál is lehetett látni, ami röviden tartalmazza azokat a tényeket, amik egy adott témánál érdekesek. Ez egy pár száma arról, hogy most hol tart a Wikipédia, és döbbenetes számok vannak itt, legalábbis számomra. Tehát ez a 13 milliárd laplekérés egy hónapban, nem tudom, hogyha valaki megkérdezi tőlem 2001-2003 környékén, akkor erre mit tudtam volna mondani. Magyar Wikipédiának is most odaírtam, hogy 600 aktív szerkesztő, ez a legnehezebb. Mindig megkérdezik, hogy hány szerkesztője van a Wikipédiának, nem tudom. Mert attól függ, hogy kit tekintünk szerkesztőnek, aki egy évben egyszer szerkeszt, vagy egy hónapban egyszer, vagy 5-öt egy hónapban, vagy 10. Ez egy szám, ez, ha jól emlékszem, a legalább 5 szerkesztést végző szerkesztőket tartalmazza. Informatikusként a műszaki oldalról gyorsan bevillantok egy pár számot. 424 darab szerver volt, most legalábbis a tegnapi nap, 2 darab adatközpontban, és számtalan internet kapcsolat, mind Amsterdamban, mind pedig Amerikai Egyesült Államokban. És tartalmilag pedig mindenkinek javaslok egy próbát, aki azt mondja, hogy a Wikipédia minőségére kíváncsi. Van egy olyan menüpont, hogy lap találomra, ott található a menüben. És én azt szoktam csinálni általában fél évenként, hogy oda megyek, és 10-szer megnyomom. Megnyomom egyszer, és megnézem, hogy mit kaptam. Megnyomom még egyszer. Ez egy véletlenszerű lapot ad vissza. Ahogy teltek az évek, egyre nagyobb döbbenettel tapasztaltam, hogy a 10 lap közül 1 vagy 2 volt olyan, amire azt mondtam volna, hogy hát ez nem annyira jó, vagy nem elfogadható akár. És most eljutottunk odáig szerintem, hogy a legutolsó tesztemnél a 10 lapból 1 olyan nem volt, ami azt mondtam volna, hogy ez nem felvállalható. 10 lapból 10 olyan volt, ami szépen meg volt írva, tartalmasan meg volt írva, forrásokkal ki volt egészítve.
Számomra ez egy nagyon jó érzés van. Köszönöm a figyelmet és elnézést az órától. Köszönjük a Wikipédia hátteréről tartott. Igen. Persze, azt akarom mondani. Szóval köszönöm Gervai Péternek a Wikipédia hátteréről tartott előadását, és egy mellékinformáció a sajtó megjelent képviselőinek, hogy délután 2-től lesz egy sajtóbeszélgetés egy emelet alatt lévő egy tanácsteremben, ki van táblázva, hogy hol, ahol Frank Schulenburg úr és Gervai Péter is rendelkezésre fog állni a kérdésekkel kapcsolatban.